Üdvözlöm Önöket! A kora tavaszi horgászatok alkalmával minduntalan előveszem a spicbotos felszerelésemet. Azt gondolom, hogy egy új horgászszezont indítani ezzel a technikával a legjobb. Pláne, amikor olyan horgászüzem vagyunk, mint itt a Tiszató, illetve egészen pontosan annak az egyik öblítő csatornája, ahol a téli vermelésből még gyakorlatilag innen nem nagyon költöztek ki a halak, és igen, nagy mennyiségben találhatók meg előttünk. Ezekre a halakra, az egyébként éhes halakra érdemes horgászni ezzel a felszereléssel. Aztán nem mindegy, ugye, hogy milyen körülmények között, milyen technikát, milyen felszerelést cipelünk magunkkal. Itt most ahhoz, hogy ehhez a horgászhelyhez érjünk, hát nyugodtan mondhatom, hogy néhány kilométert kellett gyalogolni, és hát nem mindegy, hogy magunkkal mennyi minden cipelünk. Ehhez egy bot ilyenkor pont elegendő, egy vödör, amiben a felszerelésünk van, elég volt még a kezünkben a szákot cipelni, illetve hátul a táskában még a különböző kiegészítőket, például a merítőnek a nyelét, illetve még egy horgászbotot. De erről majd akkor egy kicsit később. Most próbáljunk halat fogni, hiszen minden idegszálunkkal azon vagyunk, hogy az úszó rezdülését figyeljük, és megpróbáljunk elcsípni jó néhányat azokból a nagy testű kárászokból, amelyek még itt telelnek, egészen pontosan itt várják a tavaszt. Azért egy ilyen botta, egy ilyen nagyobb testű kárászt akasztani már tényleg élmény, nem is az akasztás, hanem utána maga a fárasztás. Itt lehet látni azért jobbról-balra elég komoly bedőlt fák és mindenféle akadó van. Sokat nem lehet nekik engedni, meg ezekre pecázni. Igazi élmény. Na. Megvan. Hát fél kiló környéke biztos, hatalmas nagy testű kárász, egyébként egy kisebb szem kukoricára jött, nem kellett neki most az élő, és megy szépen oda a többi közé, mert hogy erről is később ejtek néhány mondatot, invazív halfajról van szó, és magyarországi vizekben a jelen felfogás szerint nem megtűrt halnak számít, úgyhogy szépen össze is gyűjtjük azokat, amiket megfogunk. Egyébként a gasztronómiai élménye nem elhanyagolható, de erről majd egy kicsit később ejtsünk szót. Beszéljünk egy picit a felszerelésről. Itt van a kezemben ez a bot, Tevere Póla neve. Egy 5 méteres picbot, ami most ide pontosan elegendő. Egyébként van nálam egy 6 méteres változata is. A botról azt kell tudni, hogy amennyire lehet látni, nagyon-nagyon karcsú. Alig 2 cm itt a nyél vastagsága. Egyébként egy nagyon elegáns botról van szó. A végén van egy szép kis fém zárókupak, és nagyon karcsú. Azt nem mondom, hogy nagyon feszes, de egy ilyen horgászathoz ez azt gondolom, hogy elengedhetetlen. Ne felejtsük el, hogy viszonylag kis horgokkal horgászunk, vékony előkével, úgyhogy meg kell, hogy legyen annak a botnak a rugalmassága ahhoz, hogy ne tépjük ki a hal szájából a felszerelést, és legyen esélyünk egy ilyen testű, nagyobb testű hal megfogásához is. Én azt gondolom, hogy benne van a pályában az is, hogy esetleg pontyot fogjunk, netán egy éppen méreteset is. Azt hiszem, hogy ennek a botnak ez nem lehet akadály. Az a technológia, amivel ez a bot készül, az a karbon technológia teszi lehetővé, hogy tényleg ilyen könnyű legyen a bot. És hát ugye egész nap a kezemben kell, hogy legyen, ez nélkülözhetetlen, hogy könnyű legyen ez a tulajdonság, de magával együtt jár az is, hogy hihetetlen erőtartalékokkal rendelkezik, tehát azért egy ilyen halat fogni, atya úristen! Azt a revolúció valami! Egy ezüst kárász! Ó, azt hiszem a nagy bojlis horgászok szokták mondani, hogy gyönyörű, szép, egészséges. Hát ez az. Óriási, hatalmas testű kárász, hihetetlen nagy méretekkel, és egy hihetetlen egyszerű felszereléssel innen a Tiszatóból. Még mielőtt kinézem magamnak a csalinak leginkább tetsző kukoricaszemet, néhányat, de tényleg csak néhányat, egy ilyen 10-12 darabot pontosan oda az úszom köré, vagy legalábbis ahol majd lesz az úszom,
oda dobok. Ha más nem, ez a csobogó hang egész biztosan, hogy felkelti majd a környékben táplálkozó halak érdeklődését, és természetesen szemezgethetnek is ebből, és remélem, hogy hamarosan felveszik ezt a szemet is, amit most gyorsan horogra tűzök. Meg annyi szép horgászmódszer van, de én azt gondolom, hogy az alfája és omegája mindnek az az úszós technika. Hogy miért mondom ezt? Mert bizony a fenekező horgászok, még a legprofibb versenyzők is a fédereseink közül is az első komolyabb horgász tapasztalataikat, mint a versenytapasztalataikat, győzelmüket mind az úszós szakákban érték el. Hogy miért? Mert gyakorlatilag ez a technika alapján lehet a leginkább megtanulni azt, hogy hogyan is működhet helyesen a csali vezetésünk, hogyan lehet felkínálni a legtökéletesebben a halaknak a csalival felkínált horgot. Ugye mindennek a súlyozás és a balanszírozás az egyensúly az alapja. Jelen esetben egy 3 g-os úszót használok, amelynek a teherbírását ahhoz, hogy ezt az antennáig ki tudjuk súlyozni, ennek megfelelő mértékben helyeztem el ide az egyébként 14-es főzsinórra megfelelő számú sörétet. Én nem számoltam most, nem a legtökéletesebben tettem föl, a lényeg csupán annyi volt, hogy nagyjából sikerüljön kisúlyoznom az úszómat, majd egy olyan jelzőalmot helyeztem ide lentre a főzsinór végére, ami gyakorlatilag teljesen behúzza az úszó testét már a víz felszíne alá. Hogy miért van erre szükség? Azért, hogy az úszó antennája valóban már csak azt jelezze nekünk, ami a legfontosabb, jelen esetben a kapást. Van természetesen egy előke is kötve, ez most jelen esetben egy 12-es vastagságú előke, valamivel vékonyabb, mint a főzsinór, mert bizony belefuthatunk itt akár nagyobb halba is, vagy esetleg leakadhatunk az ágak között, és hát jobb inkább elveszteni ezt a előkét a horoggal, mint az egész felszerelésünket, és ennek a legvégén van tehát a horog. Nagyon fontos az is, hogy amikor bedobjuk a felszerelést, akkor gyors felcsalizok. Ez gyakorlatilag annyi itt a lényeg, ugye, hogy a horog hegye minden esetben legyen kint. Egy picit akár meg is roppanthatjuk a kukorica szemet. Így, és bedobom. Tehát ami nagyon fontos, hogy ahol horgászom, azt a területet egy mélységmérő béka segítségével feltérképeztük, ami annyit tesz, hogy egy nagyobb olmot felcsíptettünk a horogra, és azzal kitapogattuk gyakorlatilag, hogy mi található előttünk, megnéztük, hogy hol kezd el törni a víz mélysége, hol kezd egyre inkább mélyülni, és annak a határán próbálunk most horgászni. Az úszót, ha most figyeljük, akkor éppen azt látjuk, hogy az úszó teste már ugye lent van a víz felszíne alatt, maga az antenna az viszonylag vastag, hiszen ez az, ami elbírja, eltartja gyakorlatilag a csalit. Ha ennél vékonyabb lenne most az antennánk, akkor elképzelhető, hogy azt is elhúzná a víz alá, de jelen esetben ugye egy viszonylag nagyszemű kukoricát tűztünk fel, kell, hogy ilyen antennával rendelkező úszót válasszunk. Nagyon finoman, mintha mozdulna most is, de ez most nincs meg. Még egyszer bedobjuk, és ami még fontos, az úszós horgászatnál, hogy itt is várjuk meg azt, hogy kidobjuk, a csali tőlünk távol érkezik a vízbe, majd onnan szépen lassan aláhullik, és egyszer csak megáll majd annál a pontnál, annál a nyugvó pontnál, ahol felfekszik a mederfenékre. Innen aztán olykor, ilyen kárászoknál főleg, érdemes egy picit elemelni, mert többször tettem már említést arra, hogy viszonylag sok az akadó, tehát nagyon ne húzogassuk a mederfenék alján ilyen szituációban a csalit, de érdemes egy picit meg-megemelni, meg-meglibbenteni ezáltal az előkén lévő kis csalétket, jelen esetben a kukoricát, és ezáltal kapásra ingerelni őket. Ez most sem maradt el, viszont a halat nem sikerült megfogni, a kapást nem sikerült harra váltani. Amikor arról beszélünk, hogy nagyon finoman esznek a halak, az abból is látszik, hogy nagyon sokszor csak egy nagyon pici mozdítás van az úszón, és ezt követően gyakorlatilag hosszú másodpercekig nem történik semmi, és ha egy nagyon picit belemozdítunk, akkor abban a pillanatban már meg is akaszthatjuk a halat, vagy legalábbis megriad azzal együtt. A kárászra egyébként is jellemző, hogy gyakorlatilag ráfekszik a csalira, felveszi a horgot, és gyakorlatilag a horoggal a szájában ott áll, mélázik a mederfenéken, vagy attól nem messze, és gyakorlatilag nem vesszük észre az úszó egyetlen egy kis mozdításából sem, hogy ott van a horgunkon a hal. Csak akkor, hogyha egy picit meglebegtetjük, vagy kicsit beleemelünk, akkor már természetesen azonnal látható jele lesz, meg érezhető jele lesz annak, hogy a horgunkon a hal. Nagyon-nagyon finoman
csippentik meg, de abban a pillanatban már, amikor ott maradt, akkor be kell vágni. Ez nem lesz akkora, mint az előző, de nem lehet okunk a panaszra. Most kapott észbe ő is, hogy valami baj van, és már érkezik is. Na gyere! Itt van. Na, hát aki azt mondja, hogy a spicbotos technikával nem lehet élvezetesen jót horgászni, ez többszörösen nem mond igazat, és amikor a módszerrel kapcsolatban felmerül, hogy nagyobb testű halakat meg végképp nem lehet megfogni, akkor ez még inkább nem igaz. Itt van ez a kárász, ami bár kisebb valamivel, mint az előző volt, de gyakorlatilag nem jelentett problémát a botnak, azonnal meg lehetett fogni. És ezt gyors berakom a haltartóba, és utána beszéljünk egy kicsit az etetésről, mert hát természetesen anélkül is sem lehet halat fogni. Természetesen minden olyan klasszikus csali van nálam, amivel egy ilyen tavaszi horgászatra készülni lehet. Csonti, giliszta kétféle méretben, illetve csemege kukorica, amiből a Carp Expert édes csemege kukoricáját hoztam magammal. Ahogy lehet látni, egy nagyon élénk színű kukoricáról van szó, és ebben a konzerves dobozban gyakorlatilag többféle méretet is találunk, úgyhogy lehet belőle szemezgetni, hogy éppen egy szép kerek kisebb, vagy éppen egy nagyobb méretűt tűzünk majd a horogra. Nem mindegy egyébként van, mikor a kárász ezt kívánja, van, mikor azt. Viszont etetni, lehet látni, mennyi fogyott el ebből a dobozból. Ezzel etetünk, és folyamatosan juttatom be a csali környékére, a horog környékére ezt a csalogató anyagot, és próbálom ezzel kiszelektálni a kisebb testű keszekféléket, mert hogy abból is rengeteg van itt most előttünk. Nagyobb hibát követnénk el akkor, hogyha bármilyen nagyon jó minőségű etetőanyagot kevernénk be, és juttatnánk be ezen kívül a vízbe, mert elaprózódna teljesen az etetésünk, és többet bosszankodnánk az apró testű halak miatt. Egyébként a szerelék is meglehetősen durva, hiszen egy nagyobb 12-es méretű Excalibur horgot kötöttem, pont azért, hogy a kisebb testű halakat akadályozzuk meg abban, hogy könnyen felvegyék a csalit. Hogyha esetleg még így is elaprózódnának a kapások, bár egyelőre erre nincsen példa, akkor akár még nagyobb horgot is köthetünk. Na ez aztán megint egy érdekes kapás volt, gyakorlatilag csak úgy finoman húzta, utána már nagyon határozottan lehetett látni, hogy meg lesz a hal, és tényleg nagyon jó élmény, jó erővel mennek ezek a kárászok. És viszonylag nagy játékterem van egyébként, már amennyit egyébként ugye ez az 5 méteres bot enged, meg a rajta lévő zsinór, de szerencsére az akadókat elkerülik, és így aztán el lehet csípni őket szépen. Itt pedig már a miénk az egészen biztos. De nézzük csak, hogy mit fogtunk. Kárászt fogtunk. Ez bizony nem kárász. Ez bizony egy ponty. Szóval amivel leginkább lehet azonosítani egy kezdő számára a pontyot, az itt a bajszai. Hiszen nem is kettő, hanem négy is van belőle, két nagyobb és két kisebb. Ezáltal biztos vagyok benne, hogy minden kezdő horgász be tudja azonosítani az egyébként védett méretkorlátozással védett halunkat. Úgyhogy mivel nem is szerettem volna megtartani, meg nem is lehet, úgyhogy gyorsan visszaengedem őt a vízbe. Úgy látom, nem csak kárászok és pontyok lakják ezt a vidéket, hanem ez egy egész jó bodorka is. Gondolom, hogy többen is vannak itt a környéken. Azért adjuk meg neki azt tiszteletet, hogy megmerítjük. De az igazi örömpeca ez a mostani, mert annyiféle hal van, és tényleg olyan szép méretben. Igaz, hogy megteszünk mindent annak érdekében, hogy kisebbet ne fogjunk. Nem szabad belekényelmesednünk a horgászatban, tehát akkor, amikor úgy veszük észre, hogy kevesebb a kapásunk, nem következnek egymás után olyan vehemensen a horog környékén ezek a jelek, a különböző buborékok, vagy éppen hát maga a kapásig nem jutunk el, akkor tényleg nem szabad ebbe belekényelmesedni.
Hihetetlen lehetőségeket rejt ugyanis magában az úszós horgászat, maga a spitzbotozás is, hiszen mondjuk a fenekező módszerekkel ellentétben sokkal könnyedébben tudjuk állítani azt, hogy a vízoszlop mely magasságában próbáljuk keresni a halakat. Jelen esetben ugye lefektettük teljesen az előkét a mederfenékre, és próbáljuk ott horogra csalni a halakat, de nagyon könnyen az úszónak a helyzetével lehet változtatni ezt a pozíciót, és elemelkedhettünk a csalival, akár centikre, vagy akár méterekre is esetekben a víz közé, és várhatjuk ott a halak kapását, úgyhogy érdemes mindig változtatni, hogyha nincsen kapás, akkor változtatni az eresztéken, és utána ennek megfelelően, hogyha jön egy tapasztalás, egy kapás, akkor bízhatunk abban, hogy érdemes ugyanott hagynunk a csalit és ugyanott maradnunk, ha nem, akkor pedig egy újabb variációt, egy újabb beállítási lehetőséget választanunk, és bízunk abban ezek után, hogy még több kapást sikerül majd kicsikarni, és még több halat sikerül fogni. Azért nem akkora, mint az első néhány, de ez is egy szebb testi kárász. Ez már megvan. Hát nincs mese, eltelt jó néhány perc, szerintem bő fél óra azzal, hogy az utóbbi időben csak bodorkák jöttek, igaz azokból is voltak szebbek, de ez most egy jobb hal. Ez törte meg a csendet. Hú, azt a mindenit. Kárász lesz. De még mekkora. Azt a leborúció van végig. Hú, azt hiszem, hogy a öreg sporik valami ilyenekről beszéltek, hogy ilyeneket lehet itt fogni. És tényleg. Te jó ég. Te atya úristen. Hát nem tudom, én nagyon gyenge vagyok, hogyha satszolni kell, meg hát olyan jó horgász módjára tudom azt mondani, hogy egy kilós kárász. Érdemes volt besétálni itt ezt a 1-2 kilométert itt a parton. Egyébként fontos megjegyezni, hogy nagyon szépen karban volt tartva itt a horgászok számára ez a csapás, ahol lehet közlekedni ezen itt a part mentén, de hogy ilyen halat lehet fogni, ez mindenért kárpótol. És mindezt egy természetes vizen itt Magyarországon, a Tiszatavon. Azt hiszem, hogy ezért érdemes volt ide jönni. Fúúúú, mekkora az Isten jó ég! Egy simán följött. Percre nem küzdködött, majd ha bekerül a szágba, szerintem meglepődik. Vagy hamarabb. Azaz, mondom, ő még most eszmél, hogy valami történt. Nagyon óvatosan föltolta az úszót, aztán le, bevágtam is gyakorlatilag azonnal. Hát én már jelzőket nem találok. Nem is kell, nézzük meg közösen ezt a csodaszép, hatalmas kárászt. Jó hal lesz. Bizony, hogy jó hal lesz. És egy ilyen spitzbottal átélni mindezt? Na ez a nem mindennapi élmény. Vagy talán az az élmény, amivel
tényleg meg lehet szerettetni a gyerekkel is a horgászatot, meg nekünk felnőttek számára is olyan feltöltődést, olyan kikapcsolódást jelenthet, vagy olyan élményt nyújthat, amivel tényleg feltöltődhetünk a fárasztó és dolgos hétköznapokra. Hú! Na, ehhez kell egy merítő, ez biztos. A nagy giliszta. Meg a nagy kárász. No, ezért is érdemes vadvizen horgászni, meg ezért is érdemes olykor-olykor a sok féderpeca mellett egy spitzbotot a kezünkbe fogni. Mert ilyen élményeket szerezhetünk, meg ilyen szép halakat foghatunk vele. Ebben a mai horgászatban nem volt semmi igazán különleges, leszámítva természetesen azt, hogy ilyen szép nagy kárászokat nem mindenhol lehet fogni, és talán nem is minden nap. A Tiszató Eme öblítő csatornája viszont, ahogy látták, ilyen szép halakat ad. És bármennyire is szépek, a jelenleg érvényben lévő szabályozások alapján őket nem lehet visszaengedni, viszont tudom, hogy van számtalan olyan módszer, ahogy ezt el lehet készíteni, úgyhogy a baráti társaságunk számára egy nagyon finom hal lakoma lesz majd belőlük. Remélem, hogy mai adásunk tetszett, hogyha igen, akkor tartsanak legközelebb is velünk. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!